Már napok óta hirdetik a templom bejáratánál, ünnephez készülődnek Nyíregyházán a Magyarok Nagyasszonya társszékes egyháznál. Az 1904-es felszentelés előzménye az volt, hogy a 18. és 19. században a katolikus lakosság lélekszáma folyamatos növekedésnek indult, ezért az alapkő letétel után egy évszázaddal a nyíregyházi hívek szerettek volna maguknak egy nagyobb, méltóságteljesebb templomot. Erre a gyűjtést a millennium idején kezdték meg. Igazi mérföldkő volt Samassa József egri érsek 50 éves papi szolgálata alkalmával Nyíregyházán bemutatott szentmiséje, aki ebből az alkalomból ígéretet tett a nyíregyházi híveknek, hogy arany miséje emlékére monumentális templomot épített Nyíregyházán. Ezt 1904-re be is tartotta, most pedig elérkezett a 120. évforduló is. Igazából minden jubileumi évfordulót megünnepeltünk, mint hogyha most is meg fogjuk ünnepelni, de egy nagyon fontos rendelkezés jött a Szentatyától, Szent II. János Pál pápától az 1993-ban, hogy megalapította a Debrecen Nyíregyházi Egyházmegyét, és akkor lett a római katolikus templom társszékes egyház. A 120 éves jubileumot idén két napon át ünnepli az egyházközség. Augusztus 19-én hétfőn Csordás Gábor plébános vezet esti imádkozást a nyíregyházi ökumenikus szkóla közreműködésével, majd 20-án a nemzeti ünnepen Bosák Nándor, a Debrecen Nyíregyházi Egyházmegye nyugalmazott püspöke szenteli meg az új kenyeret. Egész évben az volt a témánk, hogy a templomról és a közösségekről, a templomi közösségekről elmélkedjünk, gondolkodjunk, illetve azokat megújítsuk. A templomról, mint a kövekből épült házból, amibe várja Isten az ő népét, és az emberről, mint a léleknek a templomáról szól az egész évünk. És ezzel készültünk már január 1-től igazából erre a ünnepi alkalomra, ami 19-én és 20-án lesz. 19-én este már megkezdjük az ünneplést egy vesperással a Zsolozsmából, az esti dicséretet fogjuk énekelni a templom szentelési évforduló alkalmából az ökumenikus szkóla vezetésével. Csordás Gábor plébános atya fog igét hirdetni, aztán a következő napon, augusztus 20-án ugye nemzeti ünnepünk is van, az új kenyérnek az ünnepe is, és a 120. évfordulója alkalmából ugye ünnepi szentmise lesz 10 órától délelőtt, amelyet nyugalmazott püspökatyánk Bosák Nándor fog végezni. Az ünnephez kapcsolódóan I.S. Gábor helytörténész is előadást tart a templom építésének történetéről, az ünnepség zárásaként pedig Samassa József bíbor érsek szobrát is megkoszorúzzák.